Itt van néhány de vicc, hogy fokozzam a jókedvet. Egy szőke pszichológus nő az iskolában kap állást. Rögtön az első nap meglát egy fiút, aki nem futkározik a többiekkel, csak áll magában. Oda megy hozzá és megkérdezi. Jól érzed magad? Jól. Akkor miért nem futkározol a többi fiúval? Mert én vagyok a kapus. Képzeld, a feleségem megcsal, és még hazudozik is. Honnan tudod? Ma reggel jött haza, és azt mondta, hogy a nővérénél aludt. És honnan tudod, hogy hazudik? Onnan, hogy én aludtam a nővérénél. Égőházat oltanak a tűzoltók. Egy férfi többször bemegy az égőházba, majd rövid idő után kijön. 4. alkalom után már megkérdezték a tűzoltók. Uram, miért szaladgál be az égőházba? Tudják, bent fekszik az anyósom, mindig megfordítom. Egy utasszállítógép a város felett iszonyatosan nagy ködbe kerül. A tájékozódás lehetetlen. A pilóta nagy bravúrral egy felhőkarcoló nyitott ablakához kormányozza a gépet, és bekiabál. Hol vagyok? Bentről egy íróasztal mögül hang visszakiabál. A repülőgépben, uram! Pilóta arca felderül, megköszöni, és a sűrű ködben elnavigálja a gépet a reptérre. Landolás után kérdezi az irányító. Hogy találtál ide ebben az istentelen ködben? Egyszerű volt. A felhőkarcolónál a tag egy egyszerű kérdésre adott egy egyszerű, érthető, de teljesen használhatatlan választ. Ebből rögtön tudtam, hogy a Microsoft Helpdesk irodájánál vagyok, onnan meg már fejből tudtam az utat a reptérig.